Hát volt romantikusabb dolog is, ilyen, hogy hintsük teli rózsaszírommal a fürdőszobát. Hát én még ezt is megcsináltam. Hát apának annyi jött le belőle, hogy így benyitott, és csak annyit mondott, nézd már, macska, megint szétszedett valamit. Viszont azért rájöttem, hogy az autó a mindene. És ezért azt gondoltam, hogy úgy fogom a legjobban felhívni magamra a figyelmet, ha dobok fel magamról egy hirdetést egy ilyen oldalra, ahol kocsikat árulnak. Bizony. Fotóval, ugyanúgy. Odaírtam, hogy a képen látható modell megkímélt állapotban, garantáltan első tulajdonostól, jó futóművekkel, nem eredeti festéssel, otthonában megtekinthető, kipróbálható. Ez egész jó ötletnek tűnt egész addig, amíg nem jöttem rá, hogy ezt nem csak a férjem fogja olvasni. Az első levél egy gyűjtőtől érkezett. Azt írta, hogy neki mindig is gyengéi voltak ezek az oldtimer modellek. És őt nem is inkább a vásárlás, hanem a leasing lehetőség érdekli. Én ezzel nem foglalkoztam, és végre megjött az én drága uramnak a levele, ami kicsit hivatalos volt, ugyanis így szólt, hogy tisztelt asszonyom, ön a hirdetését tévedésből a használt autók közé tette fel, pedig kategóriáját tekintve az ingyen elvihetők közé tartozik.